A szövetségünk kifejezetten azért jött létre, mert az elkereskedelem maga, mint szakma nem nagyon létezett még, és ma sem létezik igazán. Hány olyan szektor volt az elmúlt 2-3 évben, amelyik ilyen nagyságú növekedést tudott felmutatni, mint az elektronikus kereskedelem, vagy egyáltalán növekedni tudott? Én remélem, hogy aki innen hazamegy, az holnap valamit másképpen fog csinálni. Tehát én a szekrendezvényekben azt szeretem egyébként, hogy nagyon praktikusak. És olyan tanácsokat hall az ember, amelyeket másnap a gyakorlatban alkalmazni tud. Az elmúlt 10 év internetes kereskedelmi tapasztalataival végre eljut az idő, hogy nagyon sok tapasztalat gyűlt össze, nagyon sok különböző fejben. Most egymást egy kicsit beporozzuk, hogy ezzel a növényes, hogy mihez kis hasonlattal élhetek, és szerintem sokkal magasabb szinten tudja mindenki tovább fejleszteni a saját vállalkozását. Kellemes baráti hangulatban, mások sikeres tapasztalata alapján el tudod dönteni, hogy jó felé haladsz-e. Én azt gondolom, hogy talán ez a legfontosabb része az egésznek. Megpróbálunk katalizátorok lenni, tehát akár új üzletek létrehozásában is közreműködni, és megpróbáljuk ezt a piacot jobbá tenni. Alapvetően az a célunk, hogy ez a piac jól működjön, és azok a tudások, az az ismeret, ami ahhoz kell, hogy ez jól működjön, hozzáférhető váljon mindenki számára. A tavaszi rendezvényünk általában május elején kerül megrendezésre. Ez egy elvonulós 2 napos rendezvény, ahol a szakmából egy olyan 120-150-en szoktak részt venni, azért, hogy minél több újabb trendeket halljanak, merre megy a piac, mik a legújabb marketing lehetőségek. Több témát érintünk, marketinget, gazdasági vonulatot, trendeket nézzünk, a GKI-net, a legújabb számokat általában itt szokta publikálni, ami az előző évről kijön.